űrtyúk fesztivál, ami fellép a dupla eutanázia. Most ezt komolyan kérdezett, szerinted tényleg tudunk erre válaszolni? Hát biztos benne, de én sem mindig tudok számolni. Voltunk a 3 hollóban nagyon sokszor. És hányszor voltatok űrtyúk égisz alatt? 2 vagy 3, hogyha komolyan akarunk válaszolni, de... Mi a kérdés, mert az hozzám már nem jutott el. Gecire nem emlékszem. Több alkalommal. Hogy jött az életetekben maga az űrtyúk fesztivál? Mi volt az a pont, ami bevonzott ezt az egészet? Hát leginkább a Pintér Gergő. Ilyenkor amúgy közel kell hajolni, vagy elég, hogyha így... De nem baj, azt Ugye, tetszik, ez, hogy... ugye, mint tudva levő, ez a Pintér Gergőnek a születésnapi fesztiválja, és szerintem már... Amúgy annyian vagyunk, hogy inkább odaadom nektek, és akkor így passzolgassátok. Szerintem ez már legalább 5 éve van, de ebben sem vagyok biztos természetesen. A Gergőhöz egyszer a Dórával oda mentünk a Gólyába, és mi voltunk a párduc lányok. Hogy van az a Malter nevű elmúlt 1 év című számunk. Hát de most szerintem ez nem a kérdés, nem? De mi a még kérdés? válaszolhatok rá. Ez tágkérdés. akkor mi Szóval már sok éve. Egyébként én is Pintér Gergő révén, viszont én a Pintér Gergőt már gimi óta ismerem, mert én is salgótarjáni születésű vagyok, és Gergő egyáltalán salgótarjáni születésű, vagy Pásztói, na mindegy. Nem tudom, valószínűleg salgótarjáni ő is. Onnan ismerem, rokoni szálak, meg ilyesmi. Hiába születtem Salgótarján, nem ott nőttem fel, de a nyáron unokatestvéremen keresztül volt, meg a Moving Arton keresztül megismertem Pintér Gergőt. Metedik, akarsz válaszolni? Miért hívják a zenekart így, ahogy? Hogy amikor megjelenünk mi, 2 ordító hobbit, akkor elméletileg így letarolunk mindent. Szerintem a hangerővel. Valószínűleg ez a kulcs, igen. Igen, és nem az volt, hogy ketten voltunk ott. Ha föl kéne idézni bármilyen űrtyúk fesztiválos emléket, van-e olyan, amit ki tudnátok emelni? Akár a mostaniból, az elmúlt évekből, és ha van ilyen, akkor melyik? Már nem tudom, hogy melyik Most már volt. bármit nyomhatsz. Nemrég vagy tavaly előtt volt, és emlékszem, hogy hánytam és forstam otthon, és nem tudtam fellépni. A Kronóval, amúgy. A Kronóval, igen. És egy nagyon szar albérletben voltam, ahol konkrétan az volt bazd meg, hogy a mosaratlan serpenyőt betették a szekrénybe, és akkor így vettem elő, hogy akkor most főzök magamnak legalább valami krumplit, érted, vagy ezt nem serpenyőkbe kell, mindegy. Gardróbhoz kellett menned. És oda mentem a szekrénybe, és elővettem, hogy na hát itt van a serpenyő, és így előveszem, és geci ilyen, hát így teljesen meg volt rohadva. Hát igen, és akkor ilyen nagyon szarul voltam, mert közben meg minden második másodpercben fosnom és hánynom kellett. És ez például egy emlékezetes űrtyúk volt. Szerintem mi még úgy jöttünk ide az űrtyúk fesztiválra, hogy rajongók voltunk. Úgyhogy nem emlékszem. Az az igazság, hogy én is elég sokat italoztam már életemben, és lehet, hogy az űrtyúk fesztiválok emléke is így a homályba vész, de most azon gondolkodom, de szerintem majdnem Aurórában, meg itt is. Mindenesetre jó bulik szoktak lenni, apparently, szóval, ja, fesztivál emlék. Erre még emlékszem, többire kevésbé. És erre se sokáig. Hát, Most meg az belső. első űrtyúkon fellépőként.
egyrészt a szobrász tanárom is eljött, másrészt pedig az igazgató helyettes az iskolából, ahol dolgozom, és mind a kettő első szűzek voltak. És melyik ez az iskola, ha már szóba került? Szerintem ezt hagyjuk. Hadd idézem az. Hát részemről ilyen feszültség levezetésként képzelem el, annak úgy viszonylag jó. És ez egy idézet. Elakadtam a fejlődésbe, gondolkodom a fejlődésre. Basszon el a mentőautó, menjen el a terenkarautó. Megnézd az életemben. Megnézd a légteremben. Nagyon szépen köszönjük!